Kicsi, mondj egy szótörő. Mondj valami szótörőt! Ugornák a sátorra így. Né! Olyan vagy. Fordulj el, úgy jobb lesz. Úgy... Mi? Valami csomó van a hátadon! Igen, ügyes van. Vágod a fűtőt. Mutasd meg a vonalkódot! Nem mutatok sem. Kőműves. Szabad mondtad. Szabadkőműves. Szobakőműves. Jó van, más is lehet. Szobakőműves és lázoló. Pisilok, ne kamerán. Álcázás nagymestere. Gyere, gyere, megvideózlak. Úgy. És itt jön Erzsébet királynő, a Madarászi kempingben, elkaptuk, testőrök nélkül, jógázik, csodálatos, csodálatos. Királynő, még egy integetés, köszönjük, nagyon hálás a nép, És egy újabb kuriózum, Bubi Beduin, állarc nélkül, kicsit retardált, de se baj. Mondd, hogy Krusovice. Krusovice? Eszterke szeretné hallani azt a szót, Krusovice. Bubi, mondd, hogy Krusovice. Krusovic? Krusovice. Mondd, hogy Krusovice. Ilyen nem is volt! Nem! Jók vagytok. Na, azt majd, ugyanezt majd meg lehet ismételni úgy D-be. Mondd, hogy Krusovice. Mondd, hogy Krusovice. Krusovice. Igen, jó. De Juditka, miért kell erre a sátorra az a kék izé? Már ne ázzon be. Miért az amúgy beázik? Nem, csak hogy hozzájössz aztán a oldalához, meg ilyesmi, de Szemben nappal nem lesz jó. Igen. Akkor menjen a nap a hátam mögé. Kergesd a napot oda. Pillanat, állj, kiírta. A celebeket. Pillanat, állj. Itt a celebeket fényképezd, vagy kamerával. A semmi, az ment Meg eddig. megjöttek a celebe. Nem mink Telephajó. Tessék. vagyunk. Most mit csináljuk? Olyan csuha? Mondd, hogy Krusovice. Amarha, dik a lófogak, láttátok? A lófejű Feri! Szarva mancó, mi? Barbie, meséld el a riporternek, milyen pohárból szeretsz inni? Hát rózsaszínból. És szoknyád is van, Barbie? Nincs, csak barbis törőközött. És görkorcsolyád? Az sincs. Mint a Cindynek? Nincs. Nincs, a kenes van. Mutasd meg a törőközött, Barbie, fuss oda. Ott, igen, ott van Barbie-s törő. Még van. Igen, ez az. Megvan, rendben? Nem. Hogy kell ezt befejezni? Még egyszer nyom meg ugyanazt. Melyiket? Fönt a nagyot.